Érkezett egy olyan kérdésünk, hogy honnan tudom, hogy bántalmazó-e a pasim, és hogyan tudom elkerülni a bántalmazó kapcsolatokat. A bántalmazó kapcsolat általában nem egy pofonnal kezdődik, hanem szóbeli és lelki erőszakkal, és vannak korai figyelmeztető jelei. Ilyen például, hogy féltékenykedik és kontrollálni próbál, elszigetel a barátaitól, családotól, például eltilt a fiú barátaiddal való találkozástól, és hogyha mégis találkozol velük, akkor nem beszél veled napokig. Szakítással fenyegetőzik, hogyha nem csinálsz valamit, amit ő elvár tőled. Bizonyítanod kell, hogy szereted, és például olyanokkal zsarol, hogyha igazán szeretnél lefeküdnél velem. Szexista megnyilvánulásai vannak, például nevet a nőket lealacsonyító vicceken, hallhatsz olyan pletykákat, hogy a korábbi kapcsolataiban is erőszakos volt, vagy például gyerekekkel és állatokkal is erőszakosan viselkedik. Módszeresen leépíti az önbizalmadat, megjegyzést tesz az alakodra, vagy például csak ilyesmit mond, hogy a helyedben eljárnék sportolni, vagy a haverjai előtt lekezelően beszél rólad. Azt kezded el érezni, hogy nem egyre jobb vele, hanem elkezdesz szorongani, benne van a hangja a fejedben, amikor például ruhát választasz, nem mersz előtte smink nélkül lenni, mert félsz, hogy megjegyzést tesz rád. Nem nyíltan kommunikál, hanem megpróbálod kitalálni, hogy mire gondol, és hogyan tudod elkerülni, hogy mérges legyen rád. És hogyan lehet kezelni ezt, hogyha már benne vagy? Fel kell ismerni a jeleket, ez az egyik legnehezebb, és utána kilépni a kapcsolatból. Ez is nagyon nehéz, és ezért nagyon fontos segítséget kérni barátoktól, vagy szakemberektől, és nagyon fontos az, hogy folyamatosan beszélj arról, hogy mit érzel, mit élsz át. És ami még elég fontos, hogy soha ne küldjetek senkinek núdot, akkor sem, amikor a legnagyobb szerelemben érzitek magatokat, mert ezzel később zsarolhat, és sokkal nehezebb kilépni a kapcsolatból, amikor már nagyon para lesz a helyzet. Tehát akkor a lényeg, hogy figyeljünk a korai figyelmeztető jelekre, és beszéljünk például a barátainkkal, és minél inkább azt érezzük, hogy lelkiismeret furdalásunk van, mert beszélünk a barátainkkal, annál inkább beszéljünk velük.